a szagát, és közben dohányzik. Te éreztél már ilyen dohányzós macska szagot? De nálunk a macska sose dohányzott, régen volt. Nem? Te szoktad? Nem gyújtott rá soha. Az valami elképesztő. A macskának nincs szaga. A macska alomnak. Olyan macska szaga van, hogy kaparod a kapitát, és arra még egy kicsit rádohányzol. A WC-n keresztül jönnek fel a különböző írak. Első valaki elkezd főzni, akkor neki csütörtökön. Te megmondod a menüt, nem? Te pontosan tudod, hogy alattad mit főznek, feletted mit főznek, tehát az valami elképesztő. Nagyon sok mindent tehetnek, házi állatban és kutyaugatás. Ezek szerintem emberek ezreit csinálják. Egy túlvezérelt kutya, aki mindenkire ugat. Azt oda is felelős. Csinálsz, hogy például jelenteted és elviszik a kutyáját. Hát ez az, hogy nem tudok mit csinálnak, például nagyon jó vagyok. Most itt felőszedek. Azért próbáztam megítani. Pedig nagyon szeretem így járni. Meg sokat nem vizet, szia Villa. És a kutya észrevette, hogy 8-10 órát egyedül van a kertben, akkor az etetőt állat, ha tologatja az orrával maga előtt, akkor ez neki milyen jó szórakozás. Neked nem. Konkrétan ott voltam, hogy söréttel alápirított egyébként. Vagy bemászol, vagy átmászolom a szomszédhoz, akit nagyon kedvelek, elveszem tőle a tálat, kutya, nem hiszed el, eleve ugye mozgáshiány, és nyilván magyar vizsláról van szó, 8-10 órán keresztül azt csinálja, hogy az orrát leszekve tologatja maga előtt a tálat, és így vonatoznak a vizes tállal. A kutya imádja. Szórakoztatja magát, persze. Mindenki meg akarja ölni, és ez a játék. Napok óta ezt csinálja. De ragaszt le a tálat. Már gondolkoztam, hogy bemegyek és elveszem, unatkozik a kutya. De egy dolgot viszont biztosan tudok, hogy amikor te hazamész, igen, akkor a következő látványt kell fogadni, a kutyás szomszédok felől átkövető beavatartóval, az öreg néni pedig ugye a lehulló leveleket égette elő, tehát simán fel fogja gyújtani a házadat. Ennyi. Az a jó, akkor még elmondok valamit a szomszédom, hogy ő nem tudja, hogy miért találni a teniszlabdákat a kertjében. És nem fejtette meg, hogy én vagyok az, mert a múltkor átadta az ő másik szomszédjának, hogy beesett a kertjébe. Tehát azt csinálom, hogy szerválgatok néha a kertben, és néha átmegy hozzá. De még sose dobta vissza, illetve a bácsi már rájött és egyszer visszadobta, a néni mindig egy másik irányba dobja, az meg visszadobja a néninek. És csak azt látja, hogy egyszer innen esik be egy teniszlabda, egyszer onnan esik be egy teniszlabda, és egymásnak dobálják a teniszlabdát. És a másik szomszéd átdobja, az visszadobja. Ügyszerű teniszezik az a szomszédja? Nem, és egy helyes idős bácsi, ő mindig visszadobja ennek a néninek, ezek egymásnak dobálgatják a teniszlabdát, úgyhogy nem tudják, hogy én ütöm át a kertbe. Vidáman el vannak, lassan szinte vesznek egy rólasütőt és alának a teniszlabdának. Tehát én ott nagyon sok dolgot gerjesztek egyébként, de kiválóan szó. Aki az én szomszédságomban lakik, az kiválóan szórakoztató. Mit szüntetnél meg még? Akkor van a kutyatál? A kutyatálat egészen biztos, az biztos, és a másik oldalon pedig van egy lombfúvó, lombszívó, és ellenállhatatlan vágyuk, hogy reggel 7 órakor felporszívozzák a kertet. Szóval nem úgy jössz már ki 8-kor, érted, hogy rend van. Tehát egyszer kijössz nem 7-kor. akarok úgy kijönni 7 órakor. De egyszer kijössz 7-kor, összefújod a lombot, és 8-kor kijössz még egyszer, akkor meg beszélj. Nagyon helyes a bácsi, ő reggel 6-kor megriad, imádom. Ugye hát az idősek keveset alszanak, ő fél 6 körül megriad, 4-7-kor már ott a lombszívó által, és hát tudod, más váraházi munkával kitakarítja a lakást, ő elindul kertet porszívózni. Legalább benzines. És erre kelsz, erre fekszel, és ők tényleg nagyon helyesek, hogy abban a pillanatban lehull egy levél, ugye ők nem várják meg a heti egyszeri kertrendben,